Németh Katalin, Kóczosország meséi, Panka Tündér varázsol. Régóta töprengek azon, hogy miért is olyan szörnyű a mindennapi mosakodás, fésülködés és felöltözés. Tévedtem, mikor azt gondoltam, hogy vannak gyerekek, akik nem szeretik. Nem messze innen él egy közeli házikóban Janka, aki a történet végére megbarátkozik ezekkel a mindennapi szokásokkal. No persze az is igaz, hogy ebben új kis barátja, Panka Tündér is nagy szerepet vállal. Azt hihetnénk, hogy a rózsaszín ruhás pöttöm kislány a képzelet része. Ám a történet végén a Jáki Szentgyörgy templomban mindenki szeme láttára megjelenik a hegedű koncerten Panka Tündér is. Törjétek csak a fejeteket tovább, és közben olvashatok bele ebbe a csodás történetben, hogy ti is meglássátok a mindennapi készülődés varázsát. Janka anyukája a mese végén még féltett titkát is megossza a kislányával. Olvas te is örömmel, Németh Katalin.